Sziasztok, én Tábel vagyok, és most azt fogom nektek megmutatni, hogy hogyan bírtok úgy egy Minecraft szervernek úgymond egy IP-t adni, hogy ez nem is port forwarding, és nem is hamacsi. Na, kezdjünk is bele. Elsőnek meg kell nyitni egy böngészet, tök mindegy. Beírnézti egy engrok.io, és akkor itt, hogy get started for free, legelőször kell csinálnunk egy fiókot, utána erre itt rá kell mennünk, és utána, mint ez letöltődött, ez egy zip file fog itt kiadni, akkor azt itt csomagoljátok ki, és egy ilyen Excel lesz szétbenneni. Utána be kell azt írnunk, hogy CMD. Na, itt van. És akkor ide, itt CD desktop, írjátok azt be ide. Ez a CD parancs, ez röviden tömören annyit csinál, hogy ő majd egy mappát változtat, tehát hogy az előbb a C-user Sábel volt, most pedig a C-user Sábel desktop, ami itt az asztalomnak a mappája úgy. És akkor ide be kell írni azt, hogy grok.exe out token. Utána bemenjünk a böngészőbe, és ezt írni, kimásoljuk. És akkor mondjuk nem tudom, hogy ezt minek írtam be. Tehát hogy ezt így tök jól. Ide megyünk szépen. És ide, és akkor ez lesz a parancs. Ezt majd leteszem szerintem a leírásban. És akkor így szépen átmegyünk rajta, és nyomjuk Enter-t. És akkor ez így jó lesz. Out token save to configuration file cuser sábel.engrok. Ja, ez igazából ilyen file kiterjesztés. Ezt be is zárhatjuk a CMD-t. És itt van egy kis Minecraft szerverem. Aztán elindítjuk ezt, igazából most nem lesz tutorial, hogyan kell szervert készíteni, azt majd valaki másnál. Láthattok, ha akarjátok, még be is linkelek egy videót, és itt most meg kell nyitnunk egy új CMD-t. Ide. Megint azt, hogy CD desktop, és akkor ide azt, hogy megint, de most nem out token, hanem TCP szóköz, és akkor ide, ami ebbe a hol van server.properties. Na, hogy nézzétek, mi ebbe van. És akkor, hogy itt van ezni, és akkor itt van valahol egy olyan, hogy server kötőjel port. És ami itt van, emögött ez a szám, ezt kell ide beírni mögé, tehát jelen esetben itt 2, 5, 5, 6, 5. Tehát az, amin fut a szerver, úgymond azt a portot. És akkor így, kész. Itt van. Itt van, aztán most be kell mennünk a Minecraftba, addig itt egy gyors vágás. Na srácok, itt is vagyunk a Minecraftunkba, és akkor lépünk is fel. És akkor itt, most akkor ki kell mennünk, és akkor itt, amit ide kiír, ezt itt még ki kell másolnunk. Utána így, tehát megmutatom, hogy felismertünk azzal, hogy localhost, tehát mint láthatjátok, feldobott, itt vagyunk. De fel is bírunk ezzel az IP-vel menni, és ezt már meg is bírjátok bármilyen haverotoknak adni, és ezzel ő is fel bír jönni. Tehát, hogy ja, igazából ennyi volt ez a videó. Na, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és ja, igazából sziasztok!